Pride trotz Verbot zu Ungarn. Eigentlich hat der ungarische Ministerpräsident Viktor Orbán die Pride verboten. Er hat mit Bussen von 500 Franken gedroht für alle, die auf die Straße gehen. 200'000 Menschen hat das aber nicht beeindruckt. Egyre fontosabb az, hogy mindenki beleadja anyait, apait, ezért mindenki kijön, az is, akit esetleg nem érdekelt eddig a Pride, vagy nem érintett személyesen. Illetve a másik rész, ugye, hogy ez nem csak az LMBTQ jogokról szól, hanem szól a gyülekezési jogról, szól arról is, hogy kiálljunk egymás ellen, és hogy ne hagyjuk, hogy elnyomjanak minket. Anstatt Bussen zu verteilen, hat die Polizei dazu geschaut, dass alles über die Bühne gehen kann. Zum Beispiel, wo Rechtsextreme versucht haben, die Parade zu blockieren. Auch der Bürgermeister von Budapest hat sich gegen die Landesregierung gestellt. Budapest betiltása egyfajta betetőzése egy másik folyamatnak is. Mégpedig az, hogy Magyarországon az elmúlt 15 évben a kormány valódi kormányzás helyett folyamatosan ellenségképekkel hadakozott, és mindig kijelölte az aktuális ellenséget, akivel szemben meg kell védeni a magyarokat. Für den ungarischen Präsident Viktor Orbán ist das eine Niederlage. Ein weiterer Rückschlag könnte es bei den Wahlen im Frühling 2026 geben. Laut Umfragen könnte der Orbán seine Mehrheit im Parlament verlieren.